értem, hogy ezt szeretnénk, szerintem mindannyian ezt szeretnénk egyébként, de az a kérdés, hogy technikai intézményi szempontból ez például lehetséges-e, és tényleg ezért kérdezem a bizottság ellévő képviselőit, hogy technikai intézményi szempontból az lehetséges-e például, hogy ugye az eurozónában marad, de ugye euróval fizetve nem az eurozónában marad Görögország, vagy az, hogy csődbe kerül, de benn marad az eurozónában. Tehát ezek valid szenáriók-e, vagy pedig ezek tulajdonképpen ilyen fantáziálások, és hogyha egyszer csődbe kerül, akkor annak az a vége, hogy kilép Görögország az eurozónából. Hát jogi szempontból nézve, hogy a Lisszaboni szerződés egyik novuma az volt, hogy bevezette az Európai Unióba való kilépés lehetőségét. Az eurozónából kilépés lehetősége nincs jogszabályi formában öltve. Egyébként, ha rendre felmerül ez a kérdés, lehet, hogy én nem Görögországgal foglalkozom, én nem biztos, hogy minden hírt követek, de én nem emlékszem, hogy ezt maguk a görögök vették volna fel, hogy ők, nyilván a görögök is pontosan felmérik, hogy gyakorlatilag a drakma visszavezetése, ahogy Balázs említette, az egy, nem tudom, lehetne tippelgetni, hogy 40-50 vagy 60%-os leértékelődéssel járna azonnal, és onnantól kezdve most azt gondoljuk, hogy a görög államban súlyos fizetésképességi problémákkal, de akkor onnantól kezdve minden görög háztartás és vállalat is, hisz nyilván a hitelezők nem fogják azt mondani, hogy én nem euróba kérném a továbbiakban a törlesztőrészetet, hanem én megelégszem az új drakmával is. Nyilvánvalóan ilyen típusú reáladósság növekedés egy pillanat alatt szerintem az Görögországot a jelenlegi helyzetnél is, ha ja, most nem túl jó a helyzet Görögországban, de ennél is sokkal nagyobb válságba taszítaná. Ebben az a felvetés, hogy az eurót megőrzik, akkor miért, tehát ugye nem is hiszem, hogy abban érdekeltek lennének, hogy így legalább akkor a görög jegybank elnök ott van Frankfurtban minden hónapban. Tehát valamilyen szempontból részt tud venni azokon a egyeztető tárgyalásokon, azokon a mechanizmusokon, azokban a fórumokon, ott van Görögország hivatalos tagjaként, és valamelyest el tudja mondani az álláspontját. Tehát ilyen vadasan együtt élni az eurozónával, nem hiszem, hogy ez egy nagyon vonzó opció lenne Görögország számára. És még egyszer mondom, hogy biztos, hogy az eurozónán belül kell gondolkodni Görögországban. Az eurozónán belül is lehet államcsőd? Tehát ez technikailag lehetséges? Hogy az eurozónán belül marad az ország, és de jure is államcsőd következik be? Ez lenne ez a bizonyos menedzsercsőd, gondolom. Technikailag ennek semmi akadálya. Ugye ez egy önkéntes vállalás volt, hogy kisegítik a csődhelyzetben lévő országokat. Azért ezzel kapcsolatban csak egyet hadd mondjak el, hogy valóban 90-es években úgy lett megalkotva az egész európai koncepció és az eurozóna, hogy ez egy egyirányú utca lesz. Ez most látszik, hogy technikai akadályokat szül a visszavezetésre, csak egy apróságot mondanék, már csak azért se lehetne bevezetni olyan könnyen a drakmát, mert egyrészt mondjuk erről, ha jól tudom, praktikusan maguknak a görögöknek is igent kellene mondani, tehát áldásokat kellene ráadni, anélkül nem menne. De ha még ők is áldásokat adnák, ebben az egész klubban, ahol egyébként mindenki szivárog azonnal a második pillanatban, ugye titokban kellene előkészíteni egy komplett valutacserét, ami egyébként egy ilyen, csak logisztikailag nézve mondjuk több mint egy éves folyamat. Ugyanis, hogyha nem titokban történik ez az egész előkészítés, és ezért egyébként mondhatja valaki azt, hogy persze biztos hivatalosan csak ezért mondják, hogy marad az euró Görögországban, mert a háttérben már biztos készülnek. Ugyanis kötelezően azt kell mondani az utolsó pillanatig, hogy marad az euró, ugyanis ha bárki elpöttyinti azt, hogy be akarjuk vezetni a drachmát, hogy valaki megfineszeli, akkor abban a pillanatban ugye az összes görög betétes rohan majd a saját bankjába, kiveszi onnan a betéteit, beborul az összes görög bank, majd ugye kiderül, hogy ezeknek a görög bankoknak a tulajdonosai között bizony vannak más európai bankok is, meg vannak egyéb banki kapcsolatok, az egész európai bankrendszer hirtelen lefagy, és utána nézhetünk, mint Rozi a moziban. Tehát tulajdonképpen ez az egész történet, én azt gondolom azért marad az euró, mert egyszerűen technikailag nem lehet másképp ezt a történetet megoldani. Pluszban még van egy olyan apróság is, hogy hát egyrészt a görögöknek se lenne ez annyira nagy élmény, bár hozzáteszem, hogy azért hiába valutatanács meg egyebek, azért csak is az önálló devizán keresztül lehetne egy kis versenyképességi előnyt elérni, hogyha lenne egy kis leértékelés, de mindegy, ezt tegyük félre. És nem... Igen, hát természetesen ugye lenne van, de legalább ott van az idegenforgalmi lehetőség, ami azért egy óriási
potenciál. De nem csak a görögöknek nem jó ez a drachmára visszaváltás, hanem gondoljunk bele mondjuk a németek helyzetébe. Ugye jó lenne Németországnak a mostani helyzetben, hogyha az euró fölrobbanna? Vagy magyarul nagyon beerősödne? Tehát tulajdonképpen én szoktam mondani azt is cinikusan, hogy a mai világ arról szól, hogy a nagyhatalmak próbálják gyengíteni a saját devizájukat, úgyhogy a németek összetették a kezüket, hogy egy ilyen jó kis Görögországuk van. Nem kellenek különböző trükkös monetáris élénkítések, hanem pusztán a görögök létével tartósan sikerül gyengíteni az eurót, amivel egy óriási versenyképességi előnyt érnek el, de ez egy kicsit cinikus megközelítés. Azt gondolom, hogy végső soron tehát maradni fog az euró. Igen, tehát látjuk, hogy valójában senkit nem érdekel Görögország kiválása az eurozónából. Térjünk át akkor egy következő témára. Az eddigi válságkezelést, most már egy kicsit lépjünk túl Görögországon és tekintsük a teljes perifériát, mert végül is az van válságban.